A Fox termékpalettáján jelenleg 3 rádiós elektromos kapásjelzőt találunk. A Mini Micron X-et, a Micron MX-et és a Micron RX Plus-t. Ebben a videóban főként a Micron MX-ről és a Mini Micron X-ről lesz szó, mivel ez a két termék, ha árban ugyan nem is, de anyaghasználatban, funkcionalitásban és minőségben viszonylag közel áll egymáshoz. A Mini Micron X a 3 jelző közül a legkompaktabb, és a gyártó szerint a legjobb árérték aránnyal rendelkező kapásjelzője. A Micron MX-et joggal tekinthetjük a Fox csúcs kategóriás jelzőjének, a Micron RX Plus kistestvérének. Amennyiben az MX-et 2, 3 vagy 4+1-es szettben vásároljuk meg, új alapból kapunk hozzá egy kemény műanyag koffert, a másik két jelzővel ellentétben. A Fox minden jelzőjéhez mellékel egy kemény, ütésálló műanyag tokot, mely megvédi a kapásjelzőnket akkor, amikor éppen nem használjuk. Közös még a jelzőkben a vízmentesen zárt ház, a billenő kapcsoló, mellyel ki, illetve bekapcsolhatjuk a készüléket. Egyszerű hangolás, melyet az MX, illetve az RX Plus esetében hang nélkül tudunk megtenni. – 2,5 mm-es jack kimenet, melyhez csatlakoztathatjuk az MK2 világítós swingert. A Mini esetében 7, az MX, illetve az RX Plus esetében 8 hangerőt tudunk beállítani a néma móddal együtt. A Mini esetében 4, az MX-nél és az RX Plus-nál kétszer annyi, vagyis 8 hangszínközül választhatunk, viszont a Mini és az RX Plus külön hangjelzéssel fogja nekünk érezni az ejtős, illetve húzós kapásokat. A Mini Micron X-nél 4, az MX esetében kétféle érzékenységet tudunk beállítani a háromállású billenő kapcsoló segítségével. Lehetőségünk van a LED, illetve ledek színének beállítására is, a Mini Micron X esetében 4, az MX esetében 6 szín közül választhatunk. A közös színek tehát a piros, a zöld, a kék és a narancssárga. Ezen felül az MX-nél és az RX Plus-nál még lehetőségünk van beállítani a lila,
és a fehér színt. Mint már említettem, a Mini az RX Plushoz hasonlóan más fény és hangjelzéssel fogja nekünk jelezni az ejtős, illetve húzós kapásokat. Az MX sajnos ezt nem tudja. A ledek fényerejének beállítására is lehetőségünk van 3 lépcsőben, ami az MX-nél szintén nem opció. Végül pedig a Mini az MX-el ellentétben megkapta az alacsony töltöttségjelzést az adó esetében, a vevőegység pedig pontosan tájékoztat bennünket a rajta található 4 LED segítségével az elemek aktuális állapotáról. Ha választanom kellene a Mini Micron X és a Micron MX között, én személy szerint mindenképp a Mini Micron X mellett tenném le a voksomat, hiszen ha a hasznosabb funkciókat nézzük, akkor a Mini jobb választás lehet, mint az MX.